Igen. Hát még ilyenkor is gyönyörű. Látjátok? Mivel nálunk fenyőfák vannak, télen is minden zöld, és milyen szép. Nagyon szép. Itt szaladjának a madarak benne. Lehetnek a kutyáim, igaz? Majácska, de szép vagy, tündérbogár. Hogy tetszik ez a tél neked? Maja? Maja el van nélkülem. Nem, megy a vonat. Zeus húr meg ott szippancsol. Nézzétek meg, milyen gyönyörűek az ágak csillognak. Megkapta őket a jég. Tegnapi ómos eső, hát. Óvatosan közlekedek, mert arborétum, ott van Zeus bácsi, ő neki tetszik. Ah, hát ők nagyon jól el vannak. Persze nekem is ilyen beépített bundagatyám lenne, mint az övék. A majácskáé, ott hátul. Gyönyörű, nézzétek meg, hát nem szép. Csodálatos. Csodálatos. Mi gondolná? Hát látok, oda be se ért a hó. Még elég sűrű az erdőnk. De ezek az ágak, hát ezek mese szépek. Jaj, Istenem. Isten mire képes, csodákra. Ezt nézzétek meg, hát egyszerűen gyönyörű. Vagy azt a fölöttel élő ágat, hát nem szép. Mesés. Na, és az a kutya kislány, hát az is valami gyönyörű. Maja, te vagy a szép kislány, igen. Igen, te gyönyörű kislány. Ja, jön már az úr is, jön. Ógy, játszatok, gyerekek. Ógyni, gyerünk, nyomás, világgá. Minden csöpög, halljátok, hogy csöpög minden? Nézd, szép, jó Istenem. Nincs egy olyan kamerám, amivel egész közel tudnék menni. Talán idén nyáron, ha megérem, akkor szerzek egy kamerát. Veszek egy jobbat, nézzétek, még gyönyörűek a fenyőim. Mese szépek. Mese szépek. Egyszerűen mese szépek. Olyan csodálatosak, hogy nagyon. Nagyon szépek a fenyőim. Egyik szebb, mint a másik. Na, hát a francosok ott hagyták az egyik ordájukat. Nézzétek, ma milyen szép. Gyönyörű szép. Némelyik már földig ért. Ezekbe szoktak. És milyen szép az a pad. Na, mint a mesében. És csak úgy virított ez a narancssárga labda. Diófa is. Öreg dió már. Megmaradt rajta. Minden. Hát szép. Ez a mi kis erdőnk. Itt vagyunk. Kutyástól, macskástól. Igaz, Zeus? Zeusos túl. Majás túl. Túl. Jaj. Zeusos túl. Majás túl. Kutyás túl. Macskás túl. Csak a kis manóm, akinek ezt az egészet köszönhetjük. Hatalmas, gyönyörű fákat. Ezt az egészet nézzétek meg. Látjátok? Csak a kis pici manó, milyen pici vagyok én is. És ez a drága lélek még nálam is kisebb volt. De ő most nincs itt. Ott az utolsó szárózsák. Meghagytam. Nem vágtam le. Jaj, hát a fenyőkkel nem tud betelni. Mese szépe. Na gyerekek.
Hát eljön a szenteste. Aztán, hogy mi lesz? Hogy maradt a labda nyáron? Vagy ősszel még? Csodom. Elvágtam volna a fél labda, belefészkeltek volna. Nézzétek meg, hogy lógnak a jégcsapok a fenyőről. Lógnak. Na, ennyi. Mindenkinek békés karácsony, gyerekek. Boldog új esztendőt, talán a következő jobb lesz kicsit. Legalább a lelkünknek, ha már anyagilag nem is a hű, de jó. Legalább a lelkünknek. Mindenki tartsa meg a barátait. Keressen újakat. És próbáljon meg bízni bennük. Próbáljon meg egymásba bízni egyáltalán újra. Meg kell tanulnunk. Hát, ezt nem mondanám, hogy könnyű lesz. Nem muszáj, gyerekek. Áldott békés karácsonyt kívánok mindenkinek.